fico de quatro. Tu joga dentro, eu fico de lado. Tu joga dentro, eu fico de quatro. Tu joga dentro, eu fico de lado. Galamb! Elszálltál, vagy itt vagy? Eu fico de lado. Tu joga dentro, só Galamb! vagabunda, me deixa de chorar. Nutella! Me deixa de chorar. Rejte ismételt a hangok a fejedbe vagyok. Azt mondják, hogy ne beszélj csúnyán. Ki? Most mondták itt. Én vagy a hang a fejedben, most mondom, hogy azt mondták, hogy ne beszélj csúnyán. Hoppá! Nutella azt mondta, hogy meleg vagy. Nutella! Anyám! Ki a meleg köcsög gyerek? Ha? Válaszolj, buzi! Nutella! Láthatatlan 336. Itt vagyok, te fasz! Nem vagyok láthatatlan! Hallod, Nutella? Szemtelen! Nutella! Akkor szopjál le! Nutella!